Szia, szeretettel köszöntelek, a nevem Smutko Ildikó, Access Consciousness, testkezelés, VARS, Facelift kezelő, facilitátor, vagyis oktatom ezeket a kezeléseket, és ma röviden az egyik legújabb Access Consciousness testkezelésről szeretnék számodra egy pár információt hozni, ami nem más, aminek a neve az Uluru álomidő. De mi is ez az Uluru? Uluru, ez egy hegység Ausztráliában, és számos legenda fűződik hozzá. De mit fedezhetsz te föl ez a testkezelés által a Ulururól, és nagyon érdekes helyzet állt elő, ezt így megosztom veletek. A minap a kezelőkkel szoktunk a csereberét tartani egymásnak, akik már tudnak ilyen kezeléseket, és az összes óra megállt a falon. Na most nem szeretnélek megijeszteni, miközben valakinek csináltam ezt a testkezelést. Nagyon viccesnek tűnt számunkra ez, de mi is ez az álomidő? Ugye, mikor álmodunk, nagyon sokszor a álmunkban hozunk létre bizonyos dolgokat, amikor alszunk, tulajdonképpen a jövő, a múlt, a jelen is összekapcsolódik, összefonódik, és tulajdonképpen ez a testkezelés hozzájárulás lehet számodra abban, hogy több szabadságot, harmóniát tudjál megélni a saját testedben. Uluru tulajdonképpen a föld szakrális energiáit képviseli, és ez egy olyan hely, ugye, ami összekapcsolja a jelent, a múltat és a jövőt, és valószínű, hogy ezért állt meg az idő nálunk. Szóval nagyon vicces, és innen is látszik, hogy működnek ezek az energiák. A Uluru ereje, energiái, hozzájárulások lehetnek számodra, hogy elérj a mélyebb belső kapcsolatot önmagaddal, az univerzummal, segíti, hogy egységközösségbe legyél jobban, összekapcsol önmagaddal, a forrással, ki lehetsz te, hogyha önmagadként létezel, segít, hogy megálmod a saját jövődet, és ne a más valóságaként teremtsd az életed, hanem abból, ami neked igaz. Összekapcsol tulajdonképpen az ősi erővel, amit talán el is felejtettél, és amit ez a testkezelés által most a tested újra felelevenít. Ismét emlékezni fogsz erre az ősi erőre. Amúgy nagyon hatékony még a alvás zavarokra, energetizál, és mi az, ami még létrejöhet ezáltal, az Uluru testkezelés által. Szóval, hogyha úgy érzed, hogy hív téged, akkor szeretettel várlak, akár hogy kipróbáld, akár hogy megtanuld, ugyanis semmi előfeltétele nincs. Legközelebb a Marosvásárhelyen fogom oktatni ezt a testkezelést június 8-án, úgyhogy, hogyha fölkeltett az érdeklődésedet, várlak szeretettel. Szívesen utazom más városba is, ha bármilyen információval szeretnél, bármilyen információt szeretnél, akkor nyugodtan keres, és felveszem veled a kapcsolatot. Csodás napot kívánok! Szia!